Köszöntöm továbbiakban is a televízió nézőket ma esti fogadóra műsorunkban. Második vendégemmel egy elég komoly témát fogunk ismertetni önöknek. Nagy szeretettel köszöntöm a stúdióban Nagyné Koncz Mariant, aki a Fehérgyarmati Városi Szociális Központnak az intézményvezetője, mely szociális központ a Felső-Tisza vidéki gyermekjóléti és szociális intézmény fenntartó társulás által működik. 50 településen végeztek el szakszolgálatot, szakfeladatokat, és amivel most ma este fogunk foglalkozni, az az időskori demencia, vagy talán, ha magyarra fordítanám ezt a kifejezést, az időskori elbotulásnak a betegségével, ami már mondhatjuk, hogy talán egy népbetegségnek is tekinthető most Magyarországon. Üdvözlöm én is a tévénőzőket és téged is. Hát igen, számunkra ez nagy kihívás, hisz mint ahogy az előzetes beszélgetésben már szó esett róla, hogy nem csak intézményünkben, de azáltal, hogy a járásban végzünk különböző szolgáltatásokat, nap mint nap tapasztaljuk azt, hogy ahogy az idősek száma és a nagyon idősek száma nő, ezen belül nő a demenciával vagy egyéb szellemi elbutulásos korképekkel élők száma is. Ez számunkra nagy kihívás, és az elmúlt évben, illetve az idén is szeretnénk erre a kihívásra felelni, és már tavaly előtt körvonalozódott egy programunk, amelynek MMM nevet adtunk. Ez egy mozaik szó, az első M a megtámogatva, a második M a megőrizni, a harmadik pedig a méltóságot, hisz azt gondoljuk, hogy csak egy ilyen komplex, több lábon, több pilléres modellen lehet egyrészt a dementálódott idősön, az őket ellátó családokon, illetve szakembereken segíteni, és valahol feladatunk épp azért, mert szociális szakemberek vagyunk, és látjuk már ennek a folyamatnak sajnos az elhatalmasodását, illetve látjuk a nehézségeit, a demens idős ellátás nehézségeit, mert hogy számunkra például a bentlakásos idősek otthonában is már teljesen át kellett szervezni a szolgáltatásokat. Ugye már nem arról szól a bentlakásos idősek otthona sem, hogy jó mozgásállapotú idősekkel kell foglalkoznunk, hanem egyre magasabb szükségletű speciális gondozást és ápolást igénylő idősek jelennek meg, és ezért kellett, hogy feleljünk erre a nagy kihívásra. A programnak akkor a neve az, hogy MMM, ahogyan említetted te is, 2018-ban indítottátok el ezt a programot, és nyilván folyamatos a program, tehát nincsen meghatározott ütemezési terve, hogy meddig tart, hanem sajnos, amíg vannak ilyen betegek, kellenek hozzájuk megfelelő szakemberek is. Tehát a programnak az lenne az alapvető célja, hogy ezen beteg embereknek segítsen a mindennapokban? Egyrészt igen, nyilván a középpontjában a demens idős ellátottak állnak, ők értük, állítottuk össze a programsorozatot, de mint említést tettem már róla, hogy három pilléres ez a modell, az érintett egyéneken túl szól a szűkebb, illetve tágabb környezetről, akár a társadalomról is, és szól a szakemberekről is, akik velük foglalkoznak. Nem csak az intézményben dolgozó szakemberekről, hanem mivel térségben látunk el feladatot, tehát az egész járásban dolgozunk, ezért azt gondolom, hogy feladatunk az is, hogy érzékenyítsük, illetve segítsük, támogassuk akár információval a környező településen dolgozó szakembereket is. Ha már a szakembereket említettük, akkor gondolom ezekhez a betegekhez kell egy speciális tudás, amivel kell, hogy rendelkezzenek a szakemberek. Őket ilyen területen akkor tovább kellett képezni? Igen, több szinten történik, és vagy több, tehát a minden egyes pillérnek elemei vannak, és a szakember képzésnek, felkészítésnek egyrészt van kommunikációs tréning, kiégési tréning, aztán
több esetben a Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság által hoztunk le már demens speciális képzéseket, de nagyon jó kapcsolatunk van, illetve már intézményünkbe több alkalommal visszajött Juhász Ági, ő egy demencia specialista szakápoló, aki úgynevezett szimulációs tréninget tartott a dolgozóinknak és a családtagoknak. Elindult tavaly a bentlakásos idősek otthonában dolgozóknak az OK és demens gondozó képzése. Ez heti rendszerességgel történik az intézményünkbe, illetve nagyon sok konferencián, szakmai napon veszünk részt, valamint ennek a pillérnek egyik eleme még az intézmény látogatás, illetve más intézmények jó gyakorlatainak a megismerése is. Most azt olvasom itt azon a statisztikán, amit hoztál nekem, hogy a világban 50 millió fő személy él demenciával, vagy egyéb elbutulásos kórképpel. Európában 7 millió ez a fő, Magyarországon pedig kb. Olyan 250 ezer fő mondhatja el magáról, hogy demenciával küzd. De azt említetted nekem, hogy az intézményen belül is emelkedett a demens, vagy demenciával rendelkező személyeknek a száma. Igen, hát mint ahogy ezt a beszélgetésünkkor is említettem, hogy tehát ez egyrészt annak köszönhető, ugye, hogy már mi is érzékenyebbek vagyunk rá. Tulajdonképpen amikor mi szembesültünk azzal, hogy a meglévő szolgáltatások nem tudnak erre az igényre felelni, mert hogy ugye a jelzőrendszeres házi segítségnyújtást nem tudja adekvátan használni a demens idős, a klasszikus házi segítségnyújtás már nem elégséges egy 24 órás felügyeletet igénylő dementálódott idősnek. Speciális demens nappali ellátás a térségben nincs, illetve a bentlakásos idősek otthonaiban is a demens idősek ellátása, idősek ellátását felvállaló intézmények nincsenek. A másik nehézség a térségünkben az, hogy ugye halmozott hátrányos vagy hátrányos helyzetű településeken élő, hátrányos helyzetű idős emberekről beszélünk, akik a hozzátartozóiktól is távol élnek, sőt, még ugye anyagi források bevonása is a mindennapok ellátásában nehézségbe ütközik, és azért itt egy iszonyatos probléma halmazzal találkozunk. És első lépésem, hogy visszakanyarodjak, az volt a programunknak, hogy egy pszichiátert hívtunk be az intézménybe, aki egyrészt segíti a szakmai munkát, végzi a dolgozók folyamatos képzését, trenírozását, végzi a szűréseket, monitorozza azt a dokumentumtárat, amit mi összeállítottunk, mert hogy nagy hangsúlyt helyezünk arra, hogy folyamatosan szűrjük az időseket, mert ennek a programnak nem csak az a célja, hogy már a dementálódott időseken segítsen, hanem a prevenció is feladata, és azért szűrjük folyamatosan az időseket, sőt, nagy örömünkre szolgál, hogy összebevont a Debreceni Egyetem is bennünket egy vizsgálatra, amikor is az idősek depresszióját, illetve demolarizációját mérjük, és ebben is különös hangsúlyt helyezünk a demenciával érintett idősekre. Szóval lehet, hogy érzékenyebbek is vagyunk rá már, és azért is ez az emelkedő szám itt az intézményen belül is, mert sajnos még tavaly 6 diagnózissal rendelkező dementálódott idősünk volt, az idén, vagy a tavaly előtt, a 2019-re ez meg 6-szorozódott. De ugyanez a tendencia jellemző a házi segítségnyújtásban ellátott időseknél is, vagy a felvételre váró idősek között is ezt tapasztaljuk. És ez visszavezethető arra, hogy ugye kitolódik az életkor, és az idősek, a nagyon idősek között egyébként még nagyobb arányba fordul elő. Tehát az elidősödésnek egyik következménye. Ahogy hallgattalak, ez a demencia. Ahogy hallgattalak, a kettő kérdés vetődött fel bennem. Az egyik az, hogy ha az idős embereket megvizsgáljuk, akkor a fizikai vagy a szellemi munkát végző között jellemző gyakrabban a demencia kialakulása. A másik kérdés pedig az, hogy csak idős emberekre jellemző ez a betegség, ez a kórkép.
Hát amikor készültem erre az vagy beszélgetésre, akkor megnéztem az intézményi statisztikát is, és ott is azt vettem észre, hogy egyre korábban jelenik meg, tehát már az 58 éveseknél is diagnoszti, vagy 58 éves lakónk is van, akinél középsúlyos demencia, aki középsúlyos demencia diagnózissal rendelkezik, míg a korábbi években a 75 év felettiek körében volt jellemző a demencia. Sajnos igen, nagyon sok irodalmat olvasunk, ugye meg nagyon sok előadásra járunk, és egyre többször halljuk azt, hogy már egész fiatal korban vannak bizonyos demenciák, mert ennek is nagyon sok típusa van. Vannak bizonyos demenciák, amelyek már 40 éves korban tüneteket produkálnak. Azt elmondhatjuk erről a betegségről, hogy jelenlegi orvostudomány szerint gyógyítani nem lehet. Igen, sajnos. Viszont ezeket a pilléreket, amiket elmondtál, ezek különböző szinteket takarnak. A szintek különböző, gondolom, ellátottságot és hozzáértést igényelnek betegekkel szemben. Melyik az, amelyik még talán, akár ha nem is visszafordítható, de könnyebben kezelhető? Gondolom az első pillérnél még azért a betegekkel egyszerűbb a kommunikáció. Most a pillérek az a tevékenységek, amelyek a demensek irányában irányuló tevékenységeket fogják össze. A demenciának különböző stádiumai vannak, van ugyanúgy, mint például az értelmi fogyatékosságnál enyhe, középsúlyos és súlyos szakasza van, és ezen belül is vannak ilyen alszakaszok, amikor, de sajnos amikor már a markáns tünetek, amikor már a diagnosztizálás megtörténik, az már a középsúlyos legvégső lépcsőjénél azt figyeltük meg, akkor kezd mindenki már segítséget kérni. És ez is célunk a programmal, és a programnak a második pillére egyébként a társadalom és a környezet, illetve még a lakótársak, az intézményben élő lakótársak érzékenyítése is, és egy kicsit a tünetek tisztázása, aztán a segítségnyújtás, a kapaszkodási lehetőségek feltárása, illetve mi magunk is azért szervezünk programokat, akciókat, hogy felhívjuk a társadalom figyelmét arra, hogy a 24 órában vagyunk, és hogy nem kell szégyelni, mert ugyanazt a mechanizmust vesszük észre egyébként az, amikor a család találkozik a diagnózissal, akkor egy kicsit bezár, és maga szeretné megoldani, de egy idő után rádöbbennek, hogy ez képtelenség takarni, meg külső segítség nélkül nem fognak tudni 24 órában az idősről gondoskodni. Épp ezért a programunknak ez is nagyon nagy missziója, küldetése, hogy érzékenyítsük a társadalmat változatos formákban. Lehet, hogy éppen csak annyival tudjuk, hogy adunk egy szakirodalomlistát, van egyébként már könyvtárunk, könyvkölcsönzésre van lehetőség, filmeket van letöltve, nagyon sok filmünk, amit oda tudunk adni, és hogy aztán vannak akcióink, például a demenciával érintettek színe, mint például a merrák elleni küzdelem színe, a rózsaszín, a demencia, a demensek színe, a lila. Épp ezért a demencia világnapján mi egy kicsit sajátos módon csatlakoztunk a sétához, az intézmény lakóival a világnapon lila lufikat engedtünk fel az intézmény udvarán, ezzel is hirdetve, hogy mi itt vagyunk a városban, ha probléma van, akkor jöjjenek és segítünk. Vagy van az intézményünknek is Facebook oldala, amin mindig jelentetünk meg híreket, vagy szakmai anyagokat, rövid filmeket, vagy amire nagyon büszkék vagyunk, hogy az első között volt Fehérgyalmaton úgynevezett Alzheimer Café. Ez már egy másfél éve működő rendezvénysorozat.
ami mint mondottam, elsőként az országban szerveződött itt nálunk. Az Alzheimer Café Mozgalom magyarországi képviselőjének segítségével egy teljesen véletlen találkozás volt itt a városnapon, és akkor ő mesélt erről, aztán meghívott Győrbe, ahol az országban először volt ez a kezdeményezés, és akkor onnan hoztuk az ötletet, és indultunk el. Hogyha valakinek van ilyen beteg a családjában, de ahogyan te is említetted, bezárkóznak és maguk akarnák megoldani a problémát, nem szívesen kommunikálják kifelé, sőt, talán még szégyellik is valahol, ők akkor bizalommal fordulhatnak hozzátok, és a Facebook oldalatokon mindenféle információval gazdagabbak is lesznek. Igen, és kérjük, és folyamatosan ugye ezt az Alzheimer Cafét, ezt az Alzheimer betegek, illetve hozzátartozóik, az őket ellátó dolgozóknak szervezett programunkat ajánljuk nekik, mert ezt úgy az autóbuszpályaudvar szomszédságában lévő étteremben havi rendszerességgel minden hónap utolsó szerdáján 4 vagy fél 5-kor találkozunk, és egy jelentős szakember jelenlétében van egy témaindító előadás, mindig van egy kis kulturális része, és egy kávé, egy tea, pogácsa mellett beszélgetünk erről a témáról, és az előadás vagy beszélgetés után mindig van lehetőség ezt a szakembert is, illetve minket is megkeresni a kérdésével, illetve persze nyitott az intézmény, nem csak velünk konzultálhatnak, hanem a nálunk dolgozókkal, illetve a pszichiáterünk is, illetve azok a szakemberek, akik megjelennek előadásokat tartani a dolgozóknak, ők is szívesen állnak a hozzátartozók számára, lehetőséget biztosítanak a konzultációra, a tanácsadásra. Gondolom volt már olyan, hogy egy ilyen Alzheimer Café alkalmával feltárta egy családtag, vagy egy hozzátartozó az egyik betegséget, vagy kérdezett éppen az aktuális betegségéről a családtagjának, és előtte nem merte ezt megtenni, ott pedig a szakembernek a segítségét kérte. Persze, hát ez rendkívül családias jellegű, bár nagyon sokan vagyunk, mert azt el kell mondanom, hogy ilyen, volt már, hogy 70-en voltunk, mert a környező településekről is érkeznek, mert hogy ezt hirdetjük a Facebook oldalunkon, a SOM rádióba, és talán ezzel is egy kicsit érzékenyítjük a környezetünket, illetve a hirdetőtábláink, a városban a hirdetőtábla, illetve az intézményeknek elküldjük a meghívót. Igen, és itt megjelennek nem csak a hozzátartozók, hanem az érintettek maguk is. És van úgy, hogy ők kérdeznek, mert hogy még olyan, tehát ez is célunk, hogy felkészíteni a következő szakaszra, mert muszáj készülni rá. Sőt, ezeken az alkalmakon volt már lehetőség arra is, hogy mi magunk, a résztvevők is ilyen demencia vizsgálaton, ilyen gyors teszten esettünk át, és nagyon-nagyon érdekes volt az, amikor például egy Alzheimer Caféban egy hozzátartozó tulajdonképpen ott szembesült igazán azzal, hogy ő is érintett. De pont egy pszichológus volt az előadónk, Kőműves Zsuzsa, aki egyébként a gyászfeldolgozással foglalkozik, de maga ez is egy gyászmunka, amikor elveszíted a hozzátartozódat, mert egy idő után eltűnik az, aki volt. És ő ezt a helyzetet, amikor ott tudatosult a hozzátartozóban, az, hogy ő maga érintett, akkor, hogy ő is érintett, akkor ezt ott szépen levezette. Említetted, hogy a társadalmi érzékenyítés ezen betegeknél nagyon fontos, vagy hát feléjük nagyon fontos a társadalom részéről, de kérdés az, hogy a társadalom mennyire van erre felkészülve. Mennyire tudjuk azt, hogy hogyan kell kezelni egy demenciában szenvedő szemét, mennyire tudunk neki segíteni, akár a kommunikációban, a mindennapjaiban. Gondolom, hogy erre azért fel kell készülni.
Hát ez minden egyes pillére, az MMM programunk minden pillére, hogy, tehát hogy ezt így nem így papíron külön lehet szedegetni, de valamennyinek az a célja, hogy érzékenyítsük a téma irányába, mert megint csak a fogyatékossággal hozom párhuzamba, hogy ezt folyamatosan szellőztetni kell, mert ez egy nagyon hosszú munka, és még azok körében is, akik szakemberek, mert sajnos még elmondhatjuk, hogy a szakemberek sem tanultak erről, a szakemberek sincsenek felkészülve, és épp ezért helyezünk mi, és nem tudnám megmondani, hogy a pillérnek mely, vagy a három pillér közül melyik a legfontosabb, mert hogy ezek egymásra is hatnak, egymást erősítik, néha egymást gyengítik is. És tehát, hogy ez egy folyamatos munka, és folyamatosan szellőztetjük ezt a témát, és még azt szeretném elmondani, hogy, tehát, hogy az a fajta tapasztalat, amit mi a mindennapi munkánk során szerzünk, azt folyamatosan megosztjuk. Tehát, és itt kanyarognék vissza az első pillérhez, aminek a középpontjában, pont a demens programunknak a középpontjában álló dementálódott érintett idős emberek állnak, hogy irányukban is több szinten történik a megsegítés, és azáltal, ahogy viszonyulnak például a mi dolgozóink is, azt látják a nem érintett lakótársak, és ezáltal ők is, vagy a hozzánk bejövő látogatók is érzékenyítve vannak, az idősekkel való foglalkozás is úgy történik, hogy tehát célzottan van egy programsorozatunk, amit, mert hogy van egy szinten tartás, az önkiszolgálás, önellátás, az önismeret megtartása, mert hogy itt szinten tartásról beszélünk, vagy kitolása ennek a leépülésnek az a cél, tehát nem a fejlesztés a cél, hanem kitolása ennek az elbutulásnak, illetve a megőrizni ezt a méltóságot minél tovább. És ez történik, a figyelem, az emlékezet, a gondolkodás, az írásolvasási készség, képesség, a kommunikáció, a játékon, egyéb ilyen alternatív módszerek által történik azáltal, hogy adaptáljuk az idős környezetét, mert ugye legelőször az értést veszíti, és attól függően, hogy az értés és a kifejezés milyen szinten megtartott még, segítjük az ő kommunikációjukat, tárgyakkal, először ugye feliratokkal, ha már az sem megy, hogy nem tudja elolvasni, akkor képekkel, ha már az sem megy, akkor tárgyakkal, vagy játszunk a színekkel, vagy most szeretnénk megragadni az alkalmat, mert az intézményünkben egy jelentős energetikai felújítás kezdődött el, és egy kicsit át akarjuk strukturálni a tereket, kicsit szeretnénk a színekkel, a falak színével, a textilek színével játszani, hogy azok is egy támpontot adjanak, hogy megkönnyítsék a térbeli és időbeli tájékozódást ezeknek a kis elveszett időseknek, illetve nagyon fontos az ő esetükben az emlékeknek az aktiválása. Ez történhet akár fényképek által, illatok által. Gödöllőn jártunk intézménylátogatáson, és itt ott ilyen vitrineket láttunk, amelyek ilyen emlékaktiváló vitrineket, és ezek pedig tárgyakkal voltak berendezve. Gondolok itt, volt olyan vitrin, amely a háztartási gépekkel, ilyen keverőtárcsás mosógéptől, nem tudom mi még volt berendezve, volt olyan, amely mert textilekkel volt olyan, amely régi élelmiszer zacskókkal volt berendezve, folyamatosan régi filmeket vetítünk, régi képeket viszünk be foglalkozásokra az időseknek, mert így az emlékek által, mert a megtartó emlékezet az tovább
a megtartó emlékezetből tovább előhúzhatóak akár a szavak is még, meg a nosztalgiázás az egyébként is az idősek foglalkoztatásában az jó módszer, de a demens idősek esetében még inkább. Nyugodt szívvel mondhatom, hogy az elmúlt percekben nagyon sok információt és nagyon sok tudást szerezhettünk általad az időskori demenciával kapcsolatosan. Kívánok nagyon sok erőt nektek ehhez a munkavállaláshoz is, vagy ehhez a feladatvállaláshoz, hiszen nagyon sok türelem, kitartás és bizonyára nagyon sok hit is kell hozzá, hogy tudjátok végezni. Köszönöm szépen, hogy ma este a vendégem voltál. Köszönöm én is a lehetőséget.